Jó estét kívánok, szervusztok! Szeretettel köszöntök mindenkit. A hangom azért ilyen, mert nagyon meg vagyok illetődve, hogy mindjárt eljöttetek, egyrészt. Másrészt meg egy kicsit beteg vagyok. Fát Péter vagyok, a Naturalt Magyar Természetfotósok Szövetségének elnöke. Néhány szó a Naturaltról. Ugye 1989-ben alakult a szervezet. Ez egy nyílt szervezet, bárki csatlakozhat a tagok közé, aki elfogadja az etikus természetfotózás szabályait, és persze jó képeket is készít. Így már 31. alkalommal rendezzük meg az év természetfotósa pályázatot, és nagy örömmel jelentem, hogy mintegy 70 tagunk igen eredményesen szerepel nagy nemzetközi pályázatokon. A belső hírlevélben nem múlik el olyan hét, hogy ne adnánk hírt egyik vagy másik tagunknak szenzációs külföldi sikereiről. Magáról a pályázatról. Idén közel 3000 pályamű érkezett, ez 153 fotósnak az alkotása. Ugye a bírálat során a legfontosabb szempontunk a transzparencia és az etikai szabályok betartása. Nálunk 4 fordulós a zsűrizés. A zsűri először a 3000 képet leszűkíti körülbelül 1000-re, aztán az 1000-et 400-ra. Ezt a 400-nak az összes bekéri az eredeti kamerafájljait, azt megvizsgálja a zsűri, és akkor 400-ból választja ki azt a 100-at, ami falra kerül. Ez az első 3 forduló. Ezek nyilvánosak, az interneten közvetítjük őket a világon elsőként, és talán egyedülálló módon, úgyhogy mindenki láthatja, hogy a melyik képre melyik zsűritag hány pontot ad. És az űzés legutolsó fordulója, amikor a 100-on belül eldőlnek a helyezések, ezt akkor nem közvetítettük, de felvettük, és a mai naptól ez is nyilvános. Az év természetfotósa cím odaítélésénél pedig csak a úgynevezett egyéni teljesítménnyel készült képek számítanak, azaz lehet bármilyen jó egy fizetős lesből készült kép, ez ebben a versenyben nem számít. Ez a pályázat nem jöhetett volna létre a támogatók nélkül, és szeretném megköszönni összes támogatónknak, hogy segíti ennek a pályázatnak a létrejöttét. Elsősorban a Saubermacher Magyarországnak, a CEV-nek, a Canonnak, az MVM-nek, az Alexandra kiadónak, a Lenergy-nek, a 220 voltnak, a Pigmentának, a Leitz Hungary-nek, és az összes többi támogatónknak. Szeretném színpadra szólítani Steiner Péter ügyvezető igazgatórat, az Saubermacher Magyarország egyik vezetőjét, hogy mondja el, hogy miért is támogatják ezt a pályázatot. Köszönöm szépen, Péter. Szeretnék mindenkit köszönteni, minden kedves vendéget, pályázót, támogatót és rendezőket is, mert nagy feladat egy ilyen díjátadónak a lebonyolítása. Nekem jutott az a megtiszteltetés, hogy az Saubermacher Magyarország nevében néhány gondolatot elmondhatok arról, hogy kik is vagyunk mi, milyen értékek fontosak számunkra, és miért is támogatjuk immáron 3. alkalommal, másodszor egymás után ezt a kezdeményezést. Mi egy olyan cégcsoport vagyunk, akik a körforgásos gazdaság megvalósulásán dolgozunk. Talán régebben a hulladékgazdálkodás szóval összegeztük azt a szerteágazó tevékenységi kört, ami jellemzi a munkánkat, már több mint 30 éve. Partnereink között tudhatunk nagy autógyártókat Magyarországon, és más iparágvezetőket egyaránt. Igazándiból, amikor hulladékról beszélünk, hulladékok begyűjtéséről, kezeléséről és ártalmatlanításáról van szó, de nem csak a szűk értelemben vett hulladékokról, hanem megbeszélhetünk, hanem megpróbáljuk a lehető legtöbb haszonanyagot visszagyűjteni és visszajuttatni
a gyártásba. Ezt igazándiból amikor haszonanyagokról beszélünk, akkor a legfőbb csoportot talán a köznyelv úgy ismerő csomagolási hulladék. Ez lehet fa, különféle papír, fémhulladékok, amiket mi haszonanyagnak hívunk, hiszen ezeknek az anyagoknak a gyártásba való visszajuttatása megoldott, lehetséges, és amikor ezeket az anyagokat a földből kinyerjük, az ásványkincseket, akkor az egy igen hosszú és energiaigényes folyamat. Költséges és energiaigényes folyamat, időt is vesz igénybe sokat. Aztán szerintem mindannyian tudjuk a nem régen betiltott műanyag szívószálakról, hogy ezek szinte egy pillanat alatt gyakorlatilag hasznukat vesztik, és kukában landolnak. Jó esetben egy kukában landolnak, még jobb esetben mondjuk egy szelektív gyűjtőben. És igazándiból ezen anyagokat, hogyha belegondolunk, sok országban, több földrészen, rengeteg gyárban naponta ontják magukból ezek a gyárak, és nő a népesség, nő a fogyasztás, egyre többet használunk ezekből föl. És azt viszont annak tudatában kell lennünk, hogy az erőforrások végesek, a Föld nem lát el minket végtelenül ezekkel a szűkös alapanyagokkal, ezért mindent meg kell tennünk annak érdekében, hogy a lehető legtöbbet visszajutassuk a körforgásba. Csak úgy, mint a természet is teszi, hiszen ez már több ezer éve, több millió éve azért megoldott a természetben. Persze mindig lesznek költségesebb és természetrombolóbb megoldások arra, hogy még a kiaknázatlan területekből is újabb kapacitásokat hozzunk létre, de az Aubermacher Magyarországnak az a célja, hogy, mint mondtam, ahogy a természet is már megoldja, valósítsuk meg azt, hogy a lehető legkevesebb szemét vagy hulladék termelődjön meg, vagy legfeljebb átmenetileg termelődjön, és hasznosítsunk minél több mindent újra. Ezzel a körforgással elérhetjük a Zero Waste nevű célkitűzést, amely a hulladékmentességet tűzte zászlajára. Azért is fontos ez, hogy a természetet meg tudjuk óvni olyannak, amilyen most, vagy még jobb eset lenne, hogyha az olyan állapotot tudnánk megőrizni, ami talán évtizedekkel vagy évszázadokkal ezelőtt volt. Ha nem tűzünk ki ilyen célokat, akkor nem is fogjuk elérni, ez biztos. Mindenkinek sokkal kényelmesebb az élete, hogyha nem figyel ezekre a dolgokra. De hogy legyen hol laknunk, legyen hol élnünk, nekünk is, és az utánunk következőknek, erre mindenképpen nagy hangsúlyt kell fektetnünk. Az ilyen kezdeményezéseket, mint az Év természetfotósa, azért is támogatjuk előszeretettel, mert rámutatnak a természet törékenységére, a természeti kincsek megőrzésének fontosságára. Nem lehet úgy ránézni egy természetfotóra, hogy az embernek a gondolatai ne kalandozzanak el ebbe az irányba. Igazándiból ezek a fotók sokszor emlékeztethetnek, már több éve követem, sokszor emlékeztethetnek arra, hogy azért két betonfal között tartsunk meg valami zöld felületet. Tehát nem olyan nagy baj az. Az emberek persze nem szeretnek hosszas értekezéseket és disszertációkat hallgatni, olvasni az olyan témákról, amik valószínűleg olyan kellemetlen tevékenységről tájékoztatják őket, mint hogy szelektíven gyűjtsék a hulladékot, és nekik értelemszerűen több munkát adjanak. De egy-egy jól sikerült kép, vagy remekbe szabott műalkotás, az gyorsan megragadhatja az embernek a képzelőerejét, és pillanatok alatt közölheti azt az információt, ami igazándiból egy hosszas értekezésben is, vagy hosszas értekezésben sem jutna így célba. És akkor ehhez hűen én nem is húzom tovább sokkal a mondani valómat,
hanem inkább folytatásra buzdítanám mind a jelenlévőket, minden fotóst, minden rendezőt, hogy ilyen kezdeményezéseket támogassanak, és mindenkinek azt kívánom, hogy töltsön sok időt a természetben, és másokat is erre buzdítson. Úgyhogy köszönöm szépen! Mi is köszönjük. Most megkérném házigazdánkat, Berner Zsolt főigazgató urat, hogy a Magyar Természettudományi Múzeum nevében szóljon néhány szót. Tisztelt vendégek! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket a Magyar Természettudományi Múzeumban. Ez immár csak nem a 20. alkalom, 2005 óta mindig a Természettudományi Múzeumban van ez a rendezvény, ez a csodás fotókiállítás, és azt megelőző, vagy azzal együtt történő verseny. Én azon szerencsések közé tartozom, akik már látták a helyezetteket, és azt mondták, hogy nem mondjam el, ne lőjem le a poént, pedig nagyon jó gondolatokat tudnék ennek kapcsán elmondani, de akkor ugye akár ki is derülhetne, úgyhogy kicsit másról szeretnék beszélni. Ugye a Természettudományi Múzeumnak, mint egy nagy állami intézménynek nagyon összetett a feladatrendszere, és ezek közül az alapítókaratunkban is egyik legfontosabbként a természetvédelem, illetve a természet megismerésére való vágy felkeltése, buzdítása, ennek a fenntartása az a célkitűzésünk. Ezért különösen fontos nekünk, hogy ez a fotókiállítás ez mindig itt tekinthető meg nálunk. Nagyon furcsa adatokat, súlyos adatokat lehet látni, hogyha valaki a természetvédelem, környezetvédelem, fenntarthatóság területén néz filmeket, olvas cikkeket. Brutális állapotba kezd kerülni a Földünk, teljesen elmondhatjuk, hogy globálissá válnak azok a jelenségek, amelyek helyiek voltak, néhány évtizeddel ezelőtt elszigetelt jelenségként tűntek föl, és egész biztos, hogy mi ezt nem fogjuk tudni megváltoztatni, egész biztos, hogy a következő generációknak lesz a feladata, hogy azt a sok szemetet, azt a hatalmas nagy pusztítást, amit a 20. század, 21. század elején mi, illetve akkor élő azok, és főleg ugye itt azt kell mondanunk, hogy a fejlett világra hárul a legnagyobb felelősség, mi elkövettünk. Ezért is különösen fontos, hogy ők megértsék, hogy miért fontos a természetnek a védelme. Nyilván a természet védelmének az első lépés a természet szeretete, és azt gondolom, hogy különösen fontos minden olyan kiállítás, minden olyan kezdeményezés, ami megmozgatja a lakosságot, és valamilyen módon a családokban élő gyerekeket is megérinti. A Természettudományi Múzeumban mi nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy a családok múzeuma legyen. Nagyon sok gyerek jön hozzánk, havi szinten több mint 15 000 a látogatószámunk tartósan, ez szerintem még kicsit növekedni is fog, tehát a következő hónapokban havonta kb. 10 000 gyerek fogja látni ezt a kiállítást, és ez nagyon fontos, úgyhogy mindenkinek, akinek a képe itt van, annak én gratulálok, biztos, hogy sokan fogják látni, biztos lesznek gyerekek, akikre hatással lesz, ezáltal biztos vagyok benne, hogy a következő generációban nyomot hagynak ezek a képek, és nagyon, hogy mondjam, nagyon nagy a felelőssége a családoknak, a fotósok családjának is. Én azt gondolom, hogy az egy külön életforma, amikor valaki fotózik a családban, és őt így kell elfogadni. Nyilván vannak jobb és vannak rosszabb szenvedélyek. Ez azt gondolom, hogy tűri a vitát, hogy melyikek közé tartozik. Az eredményét tekintve biztos a jók közé, de az a fajta munka, amikor valaki kijár folyamatosan, nincs otthon, járja az erdőt, azért az nagyon komoly dolog, és nagyon nagy a családnak, a otthon maradóknak ilyenkor a feladata, hogy tartsák a lelket ezekben a hivatás tudatos személyekben. Nagyon jó, hogyha az egész család kimozdul, az egész család megmozdul, és úgy születnek fotók, ezért nagyon örülök, hogy a pályázatban egyre több olyan témakör van, ami úgy
mozgatja meg, hogy véletlenszerűen is lehet akár egy mobiltelefonnal is indulni a pályázaton, hogy fiatalok is indulhatnak, ők is megmérettetik magukat, hiszen egy jó fotóhoz nagyon sokszor ki kell menni a természetben, ritkán van olyan, hogy egy véletlen alkalom az egyből egy nagyon jó fotót eredményez. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy megint teltházas a rendezvény. Ezt a kupolacsarnokot, amikor kitalálták, akkor az volt a mondás, hogy ez mindig elég lesz, sosem lesz zsúfoltság, bármilyen társadalmi szervezet idejön, akkor kényelmesen el fognak férni. Hát hál' Istennek ez a rendezvény is kinőtte ezt a teret, és ez mutatja, hogy ebben előrelépés van a társadalmunkban. Egyre többen gondolják úgy, hogy érdemes kimenni a természetbe. Úgy tűnik, hogy elment a hang, ez biztos célzás volt, megértettem. Köszönöm, hogy meghallgattak, nagyon gratulálok mindenkinek. Mindenki nyertes, aki indult ezen a pályázaton, nem csak az, aki díjat kap. Köszönöm a figyelmüket. Nagyon köszönöm főigazgató megfontolandó szavait és gondolatait. És most az CEVE képviseletében felkérem Zoboki Zoltán ügyvezető igazgatóat, hogy mondjon néhány szót. Sok szeretettel üdvözlök én is mindenkit. Azt gondolom, hogy nagyon jó újra itt lenni ezen a természetfotózás pirosbetűs ünnepén, ezen a méltó helyen. Mi a CEVE-nél, mint Európa és egyben Magyarország piacvezető fotók kidolgozójánál az egyetemes kultúra szerves részeként tekintünk a fotográfiára. És ha ez művészi igényességgel születő képalkotásokat jelent, egy immáron 31 éve folyamatosan megrendezésre kerülő természetfotó pályázaton, akkor igazán nagy megtiszteltetés számunkra, hogy közreműködhetünk támogatóként. Mi mindannyian hatással vagyunk a környezetünkre, de egy cég hatása az sokszoros. Éppen ezért kiemelten fontos számunkra a fenntarthatóság, és hogy felelős erdőgazdálkodásból származó papíron, valamint karbonsemlegesen dolgozzuk ki a fotós megrendeléseket. Mindent megteszünk a fotózás támogatásáért is. Pályázatokat, kiállításokat szervezünk és támogatunk. Szerencsére ebben sok partnerünk van, mint például a Naturát is. Tavaly ilyenkor itt buzdítottam a CEVE nemzetközi fotópályázatán a CEVE Photo Awardon való részvételre. Végül több mint 500 000 kép vett részt, és ezért képenként 10 eurocenttel, azaz több mint 50 000 euróval támogattuk az SOS gyermekfalvakat az éves rendes 100 000 eurós felajánlás mellett. De jelenleg is fut egy kampányunk. Köszönjük szépen! De jelenleg is fut egy kampányunk, ahol a Betesda Gyermekkórháznak gyűjtünk minden egyes karácsonyi szezonban eladott fényképes naptárral. Ansel Adams, aki 1940-ben a New York-i Modern Művészetek Múzeumában a fotórészleg megnyitásában segítkezett, és ezzel a fotográfiát a festményekkel és szobrokkal egy szintre emelte, szintén természetfotós volt. Az észak-amerikai vadon volt a fő témája. Neki tulajdonítják a következő szavakat. A természetfotózás nem csak a képeken keresztül mutatja be a természet szépségét, hanem segít nekünk is mélyebben kapcsolódni hozzá. Az idei évi pályázatra beérkezett képek szerzőinek munkájában visszaköszön ez a bensőséges, mélyebb kapcsolat a természettel. Hiszen a természetet értő, vigyázó szemekkel szemlélő fotós munkája a fotózás természeténél fogva az időről és a pillanatokról szól. Mert egy jól sikerült természetfotó megállítja az időt. Örökké megőrzi a pillanatot, és ezzel gazdagítja világunk vizuálkulturális örökségét. Az összes itt megjelent pályázónak és az otthon maradottaknak is még számtalan csodás megélt pillanatot kívánok, hogy a Naturát még sokáig megrendezhesse a természetfotózás ezen ünnepét. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Hát, ha ilyen jó támogatóink vannak, akkor rendezzük továbbra is a pályázatot. Még egy köszönettel tartozom, illetve többel, de engedjék meg, hogy közülük is kiemeljem a Canon Magyarországot, aki 2004 óta támogatja a pályázatot, és az, hogy a képek ilyen csodálatos minőségben kerülnek a falra,
amit nem sokára meglátnak, az a Canon anyagoknak és a Canon nyomtatóknak köszönhető. Úgyhogy kérem, tapsolják meg őket. Köszönöm szépen! Most színpadra kérem Takács Rékát, az Alexandra kiadó marketing vezetőjét, hogy ő is köszöntse önöket. Szeretettel köszöntöm Önöket, kiadóvezetőnk Matyi Alexandra gondolatait fogom megosztani. Szeretettel üdvözlöm a szervezőket, pályázókat, a sajtó munkatársait és mindenkit, aki megjelent a 31. az év természetfotósa díjátadón. Nagy örömmel köszönteném Önöket személyesen is, azonban az élet most más feladat elé állított, a napokban érkezik ugyanis a kislányom. Így kérem, engedjék meg, hogy pályázathoz kapcsolódó gondolataimat írásban osszam meg Önökkel. Alighanem minden évben azzal nyitom a köszöntőmet, hogy milyen nagy megtiszteltetés jelent számunkra, hogy évről évre az Alexandra kiadó gyűjtheti össze, és mutathatja be a pályázat díjazottjait a nagy közönségnek. Ez a mondat azonban az elmúlt több mint 2 évtizedben sem veszített az aktualitásából és a jelentéséből, így büszkén ismétlem minden alkalommal. Egy olyan korban, amikor mindannyiunk közös érdekében a természet megóvására egyre nagyobb hangsúlyt kell fektetnünk, hatalmas jelentőségű a természetfotósok munkája. Azon művészeké, akik végtelen türelemmel és tisztelettel fordulnak a minket körülvevő élővilág felé, és sokszor embertelen körülményeket állnak ki azért, hogy megmutassák nekünk, tulajdonképpen mi is az a csoda, amit védünk. Abban pedig mind egyetérthetünk, hogy e tekintetben a magyar természetfotósok világszinten kiemelkedő munkát végeznek. Azon túl, hogy a Naturarttal szoros és egyre szorosabb együttműködésben 2002 óta dolgozunk az ország egyik legszebb és legértékesebb albumán, immár 3. éve adjuk majd át az Alexandra különdíjat is, amelyet az a természetfotós kaphat kézhez, akinek műve a legnagyobb hatással volt rám és a kiadó munkatársaira. Nem túlzok, ha azt mondom, akármelyik pályázó művész megérdemelné az elismerésünket, így a nyertes kép kiválasztása igen nehéz feladat. Egyes fotók megnevettetnek, mások szép emlékeket idéznek, megint csak mások pedig egyenesen lenyűgöznek. Az idei évben egy olyan művet választottunk, amely az utóbbi kategóriába tartozik, és ha majd kihirdetésre kerülnek a díjazottak, szerintem Önök is egyetértenek majd a választásunkkal. Úgy gondolom, hogy az egyre nehezebb idők ellenére is ismét felülmúlta magát mind a Naturárt, mind pedig az összes pályázó. Tiszta szívemből gratulálok a nyerteseknek, és nagyon jó szórakozást kívánok ma estére minden résztvevőnek. Szeretettel, Matyi Alexandra. És akkor most felkérném dr. Kalottás Zsoltot, a zsűri elnökét, hogy mondja el gondolatait és nyissa meg a kiállítást. Köszönöm szépen! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves érdeklődők, vendégek, pályázók, természetfotósok, természetkedvelők, természetvédők! Nem kívánok hosszú expozit nyújtani önöknek, csak néhány gondolatot szeretnék önökkel megosztani. Úgy gondolom, hogy sokan még meg sem születtek akkor, amikor 1993-ban első alkalommal sikerült megrendezni ezt a pályázatunkat. Akkor 5 kategória volt, és úgy emlékszem, hogy 1222 kép érkezett be, úgy, hogy nem volt semmiféle mennyiségi korlátozás. Most mennyiségi korlátozással együtt is közel 3000 és hát több pályamunka érkezik be a 14 kategóriába. Tehát óriási előrelépés, ha csak a számokat nézzük akkor is. De mi is az, ami az egészet mozgatja? Amikor megalakult a Naturart, az alapító tagok közül jelentős részben olyan személyek voltak, akik hivatásoknak tekintettek a természetben, ezért kaptak a fizetésüket, a többiek pedig kivétel nélkül tagja voltak valamilyen természetben civil szervezetek, vagy többnek is. Tehát önmagában már látszik az, hogy az egyik legfontosabb cél az volt, hogy támogassuk a természetvédelmet, és természetesen ugyanolyan súllyal szerepelt az, hogy támogassuk a természetfotózást is. Továbbvéve ifjú Tildi Zoltán gondolatát, ami nagyon fontos még ma is számunkra, és azt hiszem, hogy vezérelvnek minősül, hogy olyan képek készüljenek csak, amik a természetet nem károsítják, nem zavarják meg. Ennyit a múltról. Amikor
leül az ember a zsűri tagokkal együtt, és elkezdünk beszélgetni, még nem láttuk a képeket, kicsit mindig aggódunk, hogy na, ugyan ebben az évben milyen képek kerülnek elénk, de utóbb mindig kiderül, hogy fölösleges az aggódás, mert a színvonal mindig kiegyenlítetten magas. Az idei évben mind a 14 kategóriában azt kell mondanom, hogy kiváló képek érkeztek. Nagyon nehéz volt kiválasztani azokat, amelyek a falra kerülnek, és amelyek díjat kapnak. És én úgy gondolom, és szerintem zsűritársam is így érzik ezt, hogy még számos képnek ott lenne a helye a falon, csak hát van egy terjedelmi korlát, ami ezt nem teszi lehetővé, de reméljük, hogy majd látjuk. A minőségről pedig csak annyit, önök még nem látták a falon lévő képeket, meg a díjazottakat, de el kell mondjam önöknek azt, hogyha valaki körültekint Európában és a világon, megnézi a nagy természetes pályázatokat, a falon lévő képek közül legalább 20-30-at viszont fog látni. Tehát úgy látszik, hogy a zsűri nem volt annyira hozzá nem értő, jó szemmel választotta ki azokat, amelyek méltón kaphatnak díjakat, és méltón kerülhetnek a nyilvánosság elé. Ebben az évben is a legfontosabb szempontunk az volt, hogy olyan képeket válasszunk ki, amelyek egyediek. Látszik rajtuk az, hogy a szerző előre eltervezetten készítette ezeket a képeket, mert számunkra az a legfontosabb, hogy legyen egy kép egyedi, lehetőleg megismételhetetlen, technikai szempontból kiváló, artisztikus, és legyen üzenete a látogató felé. És az üzenet ez nagyon fontos. Én úgy gondolom, magának a kiállításnak is van egy üzenete, ez az üzenet pedig az, hogy ez az egyetlen föld, amin élünk, hihetetlen módon veszélyben van, és nagyon sokat kell tennünk azért, hogy ezt a folyamatot valamilyen módon megállítsuk. Tehát nagyon fontos az, hogy az emberek, akik ezeket a képeket megnézik, azok érezzék azt, hogy nekik is van valamilyen felelősség abban, hogy ez az állapot ne romoljon tovább. Talán minden egyes kép segít ebben valamire. Én még azt gondolom, hogy aki végignézi a kiállítást, mindenki talál magának számára kedves kis képet. Van, aki az akciófotókat kedveli, van, aki a bensőséges, meghitt pillanatoknak pillanatokat szerette viszont látni. Van pedig, aki a humoros jeleneteket, humoros pillanatokat keresi. Hát ezekből mindegyikből talál magának a képek között. Én egyet emelnék ki, ami számomra megdöbbentő volt, és azt hiszem megismételhetetlen. Majd meg fogják látni egyébként. Egy olyan pillanat, amikor a szerző maga sem tudta előre, hogy mit fog a végén megörökíteni. Egy üstököst szeretett volna lefényképezni, ahogy éppen egy földi halandó a párjával üdvözli az égen haladó üstököst, és miközben az expozíció megtörtént, valóban megjött egy égi üzenet egy meteor formájában. Ez a kép azt gondolom, hogy nem csak hogy tökéletes, mint technikai szempontból, hanem azt gondolom, hogy totálisan megismételhető. Ennek az esélye azt hiszem, hogy egyenlő a nullával, és mögötte még nagyon-nagyon sok nulla van a 10-es vesző után. Számomra ez a kép volt, amelyik igazán megérintett, és úgy gondolom, a zsűri többi tagja is így gondolják ezt. Köszönöm figyelmüket. Sok sikert kívánok a pályázóknak a továbbiakban is. Köszönöm a vendéglátóknak, köszönöm a szponzoroknak, és köszönöm a zsűritársaimnak a közös munkát. Köszönjük szépen, és akkor néhány szóval a mai menetrendről. Minden kategóriában először átadjuk a harmadik, a második és az első díjakat, utána a külön díjakat, majd következnek a fődíjak. Az év ifjú természetfotósa, az év természetfotója és az év természetfotósa. A díjazásról valamennyi díjat a CEVE támogatja, a külön díjakat pedig a különböző támogatók. A végső győztes Kis Jenő szegedi szobrászművész alkotását kapja. A kategória első helyezettek a CEVE-től egy 100 000 forintos utalványt kapnak,
a második helyezettek 50 000 forintos utalványt, és a harmadik helyezettek 25 000 forintos utalványt. Engedjétek meg, hogy köszöntsem a zsűri tagjait, és megkérem a jelenlévő zsűri tagokat, hogy majd álljanak föl. Dr. Kalotás Zsolt, Bánkuti András, Dombóvári Tibor, Novák László, Nagy Edit és Vitrai Tamás nem tudott eljönni, de azért egy tapsot megérdemelnek. És nagyon köszönöm a pályázat valamiért nem megy. Zsolt, bocsánat. Nagyon köszönöm azoknak is, akik segítenek végig egy ilyen pályázat létrehozása, óriási dolog. És engedjétek meg, hogy név szerint felolvassam, hogy kiknek köszönöm, és mindegyiknek a legvégén pedig egy együttes tapsot szíveskedjetek adni nekik. Kőműves Katának, Darányi Zsoltnak, Pető Mátyásnak, Zsilla Sándornak, dr. Horváth Győzőnek, dr. Horváth Győzőnek, Násfai Bélának, nem látlak, Béla, itt vagy? Jól van, Násfai Krisztának, Szabó Szandrásnak és Takács Szabó Szandrának és Takács András Attilának, aki a fényképező, ott hátul. Köszönjük szépen a segítségeteket! És persze nagyon köszönöm György Zoltánnak, a Magyar Természettudományi Múzeum munkatársának és csapatának, hogy ennyit segítettek abban, hogy ez a kiállítás itt ilyen szépen létrejöhessen. Köszönjük szépen, Zoli! Most van az a pillanat, amikor le kéne oltani a villanyokat. Jó, itt még nagyon ég egy villany. Szabolcs, itt elől még nagyon ég egy. Jó, akkor még a kupola teremvilágítása. Mindjárt, egy pillanat, már alakul a helyzet. Jó. És akkor most engedjétek meg, hogy bemutassuk a kiállításra került képekből készített slideshow-t.
Azt hiszem, hogy most már kellő súlyt adott Kalotás Zsoltnak az a mondata, hogy nagyon magas volt a színvonal. Köszönjük szépen Katának a slide-shot, még egy külön tapsot hadd kérjek. Nagyon szuper lett. És akkor jöhetnek vissza a fények, most már kezdődik a díjátadó. Elkezdjük az első kategóriával. Mindig megmutatjuk, hogy az adott kategóriában melyik képek kerültek a falra. Ezek. És akkor a kategóriában a harmadik díjat nyert Kerekes István Egyedül című képe. Nem láttam az Istvánt, itt vagy? Itt van. Na.
Hol van? Ja, nincs itt. Akkor vissza az egész. Jó. Akkor második helyezett is az István lett. Őnek is el tudjuk odaadni. Viszont akkor a kategória első helyezettje az itt van, azt őt láttam. Az első díjat nyert. Palcsek István, Ajándék az égből. Hol vagy István? Mindjárt egy pillanat, csak itt egy kis történt. Madarak viselkedése. Felkérem dr. Kalotás Zsoltot, hogy adja át a kategória díjait. Ebben a kategóriában van a legtöbb kép, szokás szerint, és nem csak nálunk, hanem a világ összes természetfotós pályázatán. Nem is félt rá egy díjára az összes kép, amelyik falra került. A kategóriában harmadik díjat nyert Nagy Csaba Karbantartás című kép. Csaba, itt vagy-e? Nincs itt? Akkor kérjük vissza. A második helyzet itt van. Palcsek István, Fények szárnyán. És a kategóriában első díjat nyert Pósvai György. A következő kategória díjainak átadására felkérem Minárovics Pétert a Canon Magyarország képviseletében. Fáradjon a színpadra. A kategóriában szintén sok képet választott ki a zsűri a kiállításra. Ez az egyik fele a képeknek, ez a másik fele a képeknek. És a kategóriában harmadik díjat nyert Pintér Csaba, Üldözési mánia című képe. Nincs itt, akkor tegyük vissza. Jön valaki? Melyik? Ja, melyik a kép? Hát ez a kép. A kategóriában második díjat nyert Potyó Imre Téli szárnyak című alkotás. Gratulálok. És a kategória első díjas képe Pogány Péter. Gratulálok. Köszönjük szépen. Következő kategória díjainak átadására felkérem Hans György urat, az Aubermacher Magyarország cégvezetőjét. Állatok viselkedése. A kategóriában ezek a képek kerültek a falra, és a kategóriában harmadik díjat nyert Litauszki Tibor, az araszolók élete. Tudom, hogy a Tibor nincs itt, de édesanyja
megkapta a díjat, ugye? Ne tessék messzire menni, mert a második díjat is a Tibor nyerte. És az első díjat Kocsis Ferenc Repülő szarvas című képe nyert, amit megpróbálok megmutatni nektek, de hiába nyom ezt a távirányítót, nem. Na most. Gratulálunk. Nagyon jó kép. Köszönöm. Következő állatok és környezetük. Felkérem Zoboki Zoltán urat, a CEVE Magyarország képviselőjét, hogy segítsen átadni a díjakat. Állatok és környezetük. Ezek a képek kerültek a falra. A kategóriában a harmadik díjat nyert Pól András. Gratulálok, Andris. Második díjat nyert Pálfi József. Nagyon szép ez a kép, nagyon szép a hangulata. Gratulálok. És a kategória első helyezettje Dalóci Csaba, az erdő madara. Gratulálok, Csaba. Még annyit mondanék a képről, hogy ugyanez a kép 2 héttel ezelőtt a GDT Fesztiválon a madarak kategóriát nyerte, amit a legnehezebb megnyerni. Állatok szemtől szemben. Felkérem Steiner Péter urat, hogy segítsen a díjakat átadni. A kategóriában falra került. Valamiért hiába nyomom ezt, Zsolt, nem lehet, hogy az elem ment ki benne? Nem, jó. Nyomjam, jó. Ezek a képek kerültek a kiállításra, ezek közül harmadik díjat nyer Pól András. Pogány, bocsánat. Pogány Péter, bocsánat. Gratulálok. Ami késik, nem múlik. Második díjat nyert Pól András Maszk című képe. Várjál. És a kategória győztese Potyó Imre, lombkorn alakú. Gratulálok, Imi. Köszi szépen. Növények és gombák. Felkérem Bánkuti Andrást, a zsűri tagját, hogy segítsen a díjakat átadni. Óvatosan. Ezek azok a képek, amik falra kerültek. Ezek közül harmadik díjat nyert Dalóci Csaba. Második díjat nyert Singler Christian. Nagyon érdekes kép, gratulálunk.
És a kategóriát megnyerte, nem megy odébb, Potyó Ime. Gratulálok, Imi. Megkérem Novák Lászlót, a zsűri tagját, hogy segítsen a következő kategória díját átadni. Ez pedig a kompozíció, forma és kísérletezés. Ez az egyetlen kategória nálunk, ahol minden szabad. Még utólag is módosítani a képet a Photoshoppal. A kategóriában harmadik díjat nyert Palcsek István Gólyatöcsnek lenni című nagyon érdekes képe. Második díjat nyert Hence Judit, Kicsit zöldebb című nagyon szép képével. Jó, az anyukája. Sajnos csak az anyukája tudott eljönni, de gratulálunk az Editnek, a Juditnak. És első díjat nyert a kategóriában, nyomom, nem, Vida József, Dau és az ég című nagyon érdekes alkotása. Jó. Jó. József, mondaná 2 mondatot arról, hogy készült ez a kép? De ide. 2 fotóból lett összerakva. Ja, igen. Tehát 2 képből lett összetéve. A daru külön repült, és a hold egy másik fotóról került mögé. A lényeg az, hogy én azt szerettem volna ábrázolni, hogy egy kép az nem ki van ragadva egy pillanat a természetből, hanem egy kicsit mozog is. És itt most látszik, mintha a daru repülne. És ez volt az egyik alapgondolatom, hogy ezt próbáljam bemutatni. Jó. Következő kategória, tájképek. Ezek a képek kerülnek a falra. Ugye Németh Tamás, Palcsek István, Daróci Csaba, Takács Gábor, Berendi Tibor 2 képpel és Szakolcai Krisztina alkotása. Harmadik díjat nyert a kategóriában Szakolcai Krisztina. Második díjat nyert Berendi Tibor Ébredés című képe. És a kategóriában első díjat nyert Berendi Tibor Tóparti Sziget című kép. Következő kategória, élet a vízfelszín alatt. Megkérem Dombovári Tibort, hogy fáradjon a színpadra, és segítsen átadni a díjakat. A kategóriában Lőrinc Ferenc 3 képpel, Pogány Péter 2 képpel és Bodolai Rómeó 1 képpel szerepel. Harmadik lett, nyomom, de nem megy. Bocsánat. Pogány Péter családi fotó című kép.
Második lett Bodolai Róma ezzel a fantasztikus képpel. És a kategóriát megnyerte Lőrinc Ferenc Vadászó Csuka című képe. Gratulálok. Köszönöm. Következő kategória, megint Zoboki Zoltánt kérem, hogy segítsen átadni, napnyugtától napkeltéig. Ez mindig izgalmas kategória. Bodolai Rómeó, Nagy János, Vadász Anna, Potyó Imre, Aliszki Madó és Daróci Csaba jutott falra ebbe a kategóriában. Harmadik helyezést ért el Daróci Csaba Mesél az erdő című képe. Második lett Alicki Manó Tüzön vizen át című képe. Gratulálunk. És a kategória első helyezettje Potyó Imre Novemberi történet című képe. Köszi, Zoli. Következnek a fekete-fehér természetfotók. Ez mindig nagyon erős kategória. Németh Tamás 2 képpel, Litauszki Tibor, Kis Szilveszter, Kaszás Norbert, Szabó Gergő, Daróci Csaba, Tóth László és Berendi Tibor egy-egy képe került a falra. Ezek közül harmadik díjat nyer Berendi Tibor Tükröződés című. Második díjat nyer Tóth László Furcsa Kalász. És a kategória első helyezettje Daróci Csaba, Dávid és Góliát. Mobillal a természetben. Ismét Hans Györgyöt kérem szépen, hogy segítsen a kategória díjainak átadásában. Daróci Csaba 4 képpel, Szingler Krisztián, Kis Szilveszter, Nagy Orsoly Eszter 2 képpel szerepel. Harmadik lett Nagy Orsoly Eszter. Gratulálunk! Második lett Nagy Orsoly Eszter. És a kategória nyertes képe Kis Szilveszter, a Kazánház őre. Lehet, hogy nincs itt.
akkor vissza sajnos. Következő ifjúsági kategória, megkérem dr. Kalotás Zsoltot, hogy jöjjön a díjakat átadni. Kártyás Gergő, Fenyvesi Ernő 2 képpel, Bodolai Máté, Nagy Márton János és Őrsi Ákos 4 képpel szerepel a falon. Harmadik díjat nyert Őrsi Ákos, a Természet ereje című. Második díjat nyert Fenyvesi Ernő. És a kategória első díját nyerte Őrsi Ákos. Még a Természetfotósok akcióban című képet is megmutatjuk nektek. Itt a szerzők: Násfai Béla, Fodor Ferenc, Krizák István, Mészáros T. László, Szőke Viktória, Gerlec László, Szingler Krisztián, Poncer Stella. Gratulálunk nekik is. És most következnek a külön díjak. Az első külön díjat a Magyar Természettudományi Társulat ajánlotta fel. Sajnos a díjátadónak időközben el kellett mennie. Úgyhogy benne van. Jó. A külön díjat nyerte Nagy Csaba, Légi Csata című képe. Csaba, itt vagy? Nincs itt. De kár. Pedig neki érdemes lett volna eljönni. Következik az Aubermacher külön díja, melynek átadására megkérem Steiner Péter urat, aki nem az, aki föl van írva. A díjat nyerte Szabó Gergő, Az utolsó hely című képe. Gergő megmutatja, hogy mi a külön díj. Nem is kell kivenni. Speciális műtárgy, ami egy fényképezőgépből készült. Gratulálunk! Köszönjük szépen! Következő díj átadására felkérem Takácsaékát, hogy feladjon a színpadra. Az Alexandra kiadó külön díja következik. A díjat nyerte Daróci Csaba. Köszönöm szépen. Következik az MVM madárvédelmi külön díja. Mindjárt egy pillanat, átrendezzük sorainkat. MVM, olyannak kell lenni, igen, MVM.
Jó. A díjat nyerte Paragi Dénes Gólyaláb című képével. Gratulálunk. A következő díj átadására felkérem Szeklencei Tamást, a Pigmenta Art Print Lab vezetőjét, hogy adja át a díjat. Szóval Ezt akartam mondani. ez a kis effekt azért készült, mert idén kezdjük ünnepelni ezzel a díjátadóval cégünk 30. fennállását, és szeretném akkor ezt a műtárgyértékű díjat átadni Zeiner Krisztiánnak. Köszönjük szépen. Itt várják, Krisztián. Következik a Lenergy és a Varázslatos Magyarország által felajánlott különdíj, melynek átadására felkérem Máté Bencét. És a díjat nyerte Potyó Imre. Köszi, sziasztok! Következő különdíjat a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület ajánlotta fel. Felkérem dr. Halmos Gergő ügyvezető igazgató urat, hogy jöjjön a színpadra és adja át a díjat. A díjat nyerte Pósvai György Szerelem ára című képével. Gratulálunk, és köszönjük szépen Gergőnek is. A következő különdíjat a Séker Tour ajánlotta fel. Ez a díj 3 alkalommal történő leshasználatot jelent a Séker Tour leseibe a Hortobágyon. A nyeremény értéke 210 000 forint. A nyeremény felhasználható naponta, vagy akár egyben is a 3 nap. A nyertes a teljes leshasználatot nyert, ami azt jelenti, hogy további vendégeket is tud hozni magával. A lesek általában 3 személyesek. A nyereményt 2 éven belül lehet felhasználni, azaz 2025. november 30-ig. Aki ezt a fantasztikus díjat nyerte, Nagy Csaba, aki sajnos nincs itt. Következőkben a színpadra kérem Kálmán Balást, hosszas jelenlétre számíthatunk, több díjat ad át. Először is a Dr. Tildi Zoltán díjat, melyet a Unique-ból ajánlott fel. Ezt a díjat a zsűri által legjobbnak ítélt, mozgóállatról készült fotó kapja, ami állványról készült, de nem többszörös expozícióval, minimum 300 mm-es teleobjektívvel, vagy ezzel ekvivalens gyújtótávolsággal, 1.36-dal, vagy ennél hosszabb expozíciós idővel. A díj egy iQuid 3 pot karbon állvány. És a díjat nyerte Lóki Csaba. Gratulálunk!
Gratulálunk! Következik a Unique-ból világjáró díja, mely egy Unique-ból utazó állvány, ha nem tévedek. A díjat nyerte Takács Gábor. Gábor, ha jobb helyen nem is mehetett volna a díj, feltéve, hogy a Gábor élesre tud állítani egy csillagfotót. Kálmán Balást megkérem, fáradjon vissza a színpadra, és adja át az ifjúsági kategória külön díját, ami nem más, mint egy Unique-ból UBH 35XC állványfej. A díjat nyerte, a díjat az ifjúsági kategóriában az a felvétel nyeri, amelyik a legjobb talajszinthez vagy vízfelszínhez közeli, igen alacsony szemszögből készült madárfotó. A díjat nyerte Őrsi Ákos. Köszönjük, Balázs! Most felkérem Dombovári Tibort, hogy adja át a Lilafüred Alapítvány külön díját. A díjat nyerte Herceg Péter. Gratulálunk, nagyon szép kép. Köszönjük szépen. Következő díj átadására felkérem Bánkuti András fotóművészt, hogy a Magyar Fotóművészek Szövetsége külön díját adja át, amely egy fotós könyvcsomag. A díjat nyerte Daróci Csaba. A leghumorosabb felvételnek járó külön díjat Kalottás Zsolt fogja átadni, és a zsűri döntése alapján ezt a külön díjat mindjárt Megyesi Gábor Jaj, de nagyon elfáradtan című képen. Ezen a pályázaton a Lenergy és a Natural úgy határozott egy külön díjat ad ki. A külön díj nyertese Násfai Béla. Következik az egyik fődíj, az év természetfotója. A díj átadására felkérem Kenyeresi Kálmán üzletvezető urat, a 220 volt Magyarország képviseletében, hogy segítsen a díj átadásban. Egyben kérem a színpadra Zobóki Zoltán urat, Kalottás Zsolt urat, Steiner Péter urat. Ez a díj egy 220 000 forintos vásárlási utalvány, amely szabadon beváltható a 220 voltnál. Ezt a képet egy különleges természetfotó nyerte, egy olyan természetfotó, amelyet az eredményezte, hogy a fotós többször kiment az adott helyszínre, nagyon sokáig figyelte azt az állatot, amelyet kiválasztott magának,
szeme hosszasan a keresőn, ujja az exponáló gombon, és a legjobb pillanatban nyomta meg. A díjat nyerte, az év természetfotója, nem akarja, hogy megmutassuk, hiába nyomom, Moldován Zsolt! Csoportképet. Köszönjük! Igen. Köszönjük szépen. Mindjárt vissza kell jönni. Következő fődíjunk az év ifjú természetfotósa. A fődíjat támogatja a Lejc Hungária. Felkérem Fejez Zoltán ügyvezető urat, hogy fáradjon a színpadra, és ugyancsak megkérem fő támogatóinkat, Szobóki Zoltánt, Hans György urat, Kalotás Zsoltot, hogy segítsenek a díjat. Hol van az? Ja, Szatyóban van. És Máté Bence urat, mert a díj része 3 napos lesfotózás a Hyde Photography magyarországi leseiben, méghozzá Máté Bence mentorálásával, és a Lejc Hungáriától egy 150 000 forint értékű vásárlási utalvány, a díjat pedig nyerte Őrsi Ákos. Szépen. Maradjatok, igen. Következik az év természetfotósa díj átadása. Mindjárt, egy pillanat. Ugye ezen a pályázaton a fődíj odaítélése az alapján történik, hogy egy adott szerző a pályázaton kiosztott összes pontszám hány százalékával rendelkezik, és az összes kiállított kép hány százalékát készítette. A 2% összege adja a pályázaton elért eredményt. A legmagasabb értéket elérő szerző nyeri az év természetfotósa díjat. Tehát ezt a díjat nem a zsűri választja, hanem ez egy objektív mérőszám, az elért eredmények alapján jön ki, hogy ki a fődíjas. A fődíjat felajánlotta a CEVE Magyarország. Mindjárt egy pillanat. A díj 16 fotóból álló kiállítás megrendezése a Gödöllői Királyi Kastélyban, melynek minden költségét és labormunkáját a CEVE vállalja. A díjat nyerte. Hopp. Várjatok! Davóci Csaba!
Köszönjük szépen, köszönjük az összes résztvevőnek, az összes pályázónak, az összes támogatónak, és tekintsétek meg a kiállítást. Köszönjük szépen! Persze, menj oda. És ezt a MVMS díjat. Ezt az MVMS díjat